ott voltam a top listának a nem tudom hányadik helyezetén, de egyszerűen na, az a baj, hogy tudod, én régen annyit favoztam, hogy én szerintem már nem tudok monoton annyit egy játékot ismétlődően túrni. Aztán én azért nem is nagyon lépek be. Szezon, hát engem a szezon sem, ha a szezon ezen fog múlni, akkor inkább nem is érdekel a szezon sem. Én ezt értem, hogy jól fog jönni, hát nekem 5 milliárd forint is jól jönne, de még sincs, szóval érted? Vagyok vele, hogy ez a tipikus, ez a... Azt megyünk tovább. Ó, már annyira nem köt le, de az epochot ajánlom, jó lett. Hát most egyelőre nincs hozzá hangulatom. Hát nem, én semmit nem izélek most egy darabig. Most el vagyok azokkal, amik vannak. Én nem veszek semmit egyelőre. Majd amikor végeztem ezekkel becsületesen, majd utána addig nem. Én semmit nem várok. Valaki jön megkérdez, mit vársz? Semmit. Nyerjek a lottón. De rájöttem, mindegy, mikor játszom azért a új játékot, egy év múlva akkor is játék lesz, teljesen mindegy, hogy megjelenéskor. Aki meg a hype miatt néz egy csatornát, azt amúgy se fogja érdekelni egy adás után a játék, szóval igazából erre kellett rájönnöm, hogy nem megjelenésekre minden játékot így behúzni, meg tolni, de hogy inkább egyeket, azt végigviszem szépen, nyugodtan, komótosan, nem kapkodok, nem verseny. Ez egy kölődök vele. Itt van valami, ott van a... Minden megtalálok. Hát fogok majd én is egyébként meg a Skull and Boomba valamikor be, csak most így minden nap toltam, azt 2 napja úgy vagyok, hogy Nightingale most leköt. Meg kicsit nem is az, hogy megcsömörlöttem, csak úgy nincs kedvem állandóan körbejózgatni, felvenni a pénzt, elfejleszteni, aztán megint. Közben el kéne menni ugye ezüstöt farmolni, mert egyre drágább a izé. Hát most már nekem napi 200 000 ezüst kéne ahhoz, hogy berakjam az összes ordert. Hát ahhoz meg valahogy nincs kedvem, mert egész benn kéne lenni akkor ahhoz, hogy menjek vele valamire. De összeszedném magam, és csak azt tolnám, bent tudnék lenni a top 100-ba, de akarjon a tököm, hát nagyon nagy az ára annak. A baj, hogy régen egyébként motiváltak ezek a dolgok, hogy top 100, meg mit tudom én, hogy bekerüljek a több százres játék közösségbe. És volt is rá ilyen, csak cserébe tudod, hogy mi volt? Egész egy játékot játszottam, az öröm volt, benn voltam a top 100-ba, és van eredménye, vagy meg tudom mutatni, vagy érted, mit mondok, hogy igazából semmi eredménye lett a játék, azóta ment tovább, aztán semmi nem történt. Én azért nem vagyok már híve ezeknek a farmoljuk szét a játékot, azt legyünk elsők, az így tök jó mutat, csak semmi haszna nincs. Ez mit ad? Bölcsesség, vitalitás, nem. Hát mondjuk igazából fejlesszük, mert most mit csináljak vele. Töltött nehéz támadás, mondjuk ez is jó, mert ezt mostában elég gyakran használom. Bölcsesség, vitalitás, ez meg csak vitalitás. Lehet, hogy átrakom erre. Nézzük.
Kicsit megtápolom itt a fegyverte. Na, ott van, már epic is, látod? Csak foglalkozni kell vele. Ruha, nem? Ahhoz még kell pár dolog sajnos. Kitartás. Szőrme? Nincs szőrmém? Az hogy lehet? Arak kitartás, nem? Bölcsesség kitartás. Ebben mi van? Ó, hát ez mikor szedtem ilyet? Kitörés? Ó, várjál csak, ezt lehet, hogy felrakom. Van rajta jó sok kitartás, mert még fejleszteni is tudom, hogy látom. Ja, oké, fasza. Ja, hát Elden Ring is olyan, hogy majd egyszer talán, de úgy kimondottan nem várom azt se. Mondom, mindenki rá van pörögve egy napig, aztán utána meg kalapkabát. Mármint néző szempontból mondom, hogy... Did you feel that? It's close. Oké, mehetünk befele a malomba. Valahol itt kell lenni az embernek elvileg. Guess we're not going that way. There should be a way up here. Aha. Oda néz. Lehet menni erre mi van? Ó, itt van egy láda. Ropogós moha. Az jó, mert ez kell a fejlesztéshez is. Igazából mindenhez is. What hides here in the dark? Come out, come out. Ez micsoda? Etienne roulette jegyzete. Nem tévedtem a térségben rejtett potenciállal kapcsolatban. Az Aralu és a mi világunk közötti fátyol különösen vékony, és ezért alkalmas a betörésekre. A Procter házaspár őrült ambíciója csak arra szolgált, hogy ezt a már meglévő törékenységet még jobban megroppantsa. Szegény amatőrök most örökre megbűnhődnek. Az ő erőfeszítéseiknek köszönhetően azonban rengeteg ismeretet szerezhetek az Araluról, és sikerrel járhatok ott, ahol mindenki más elbukott. Haskell fiának segítségét kértem, akiben ellentétben ostoba apjával van potenciál, és ezért nagy hasznomra lehet, együtt nagy dolgokat érhetünk el. Az nem jó. His apprentice seems to be following him down the same path. Itt egy könyv, egy kisebb és nagyobb megerősítések könyve. Aha. Is this one familiar to you? Yes. In this book, you'll find the ritual of the Lesser Palingenesis. The haunting of Caleb Watson comes full circle. Azt mondja, hogy nem tudok tovább várni, apa
prédikálhat, vagy a város tanácsos barátaival szórakozhat a városban, de a szavak nem fogják megmenteni ezeket az embereket. Nekünk hatalmunk és kötelességünk cselekedni, nem pedig a hírnevünket féltve kuporogni, de apa mindig is félt a hírneve elvesztésétől, olyannyira, hogy felhagyott a mesterségével, és rám hagyta, hogy titokban tanuljam. Szégyen szemre, ha apám nem fog cselekedni, akkor én fogok. Hatalomra törekedett. Azt hitte, hogy ő jobb. Did he seek power? Was he hoping to step out of his father's shadow? If he did, he went the wrong way about it. Ez mi? Befejezetlen szellem-ward. More ghost wards. Someone was being extra careful. Oké, elvileg összejött a portré képe a gyereknek. Hadd nézzem. Mutasd magad, taknyos. Szégyeli apja gyávaságát, a Harry Potter. És még itt van levél. Kísérlet lesz a Pelingnis rituálé lefordítására a köznapi angol nyelvre. Looks like Lammy was trying his hand at translating the ritual into common English. Oh. This is poor work, as we suspected. No wonder the ritual he spawned for Caleb from those botched words of power went wrong. Jó, hol van? Okés. Rendben van. Ciao. Új játékót. Tanulmányok gyűjteménye az ürességről. Jó hangzik. Ó, hogy bazd meg, mit csinálsz? Na most másszunk fel újra, most hogy felvettük a lootot. You need to see this. Ó, ott egy láda. Mi lesz benne? Na, kaptunk valami új amulettet. Nézzük, remélem, hogy valami jót. Ezt adta, ezt ugye harag és kitartás. Mennyivel sok költséget csökkenett, mert szerintem, hát ez nem jó. Ezért kellene, agilitis cuccok nem igazán jönnek még. Nekem az kéne. Mindegy. No crank. Great. Azt mondja, a 10. teszt, az alany azonnal megérezte a jelenlétemet. Megjegyzés, hogy gyógynövényeknek nincs különösebb hatása az érzékeikre. Ismét kudarc, mégis úgy tűnt, hogy egy pillanatra megtévesztették. Ez összefügghet az általam használt szerves szövetekkel, ellenőriznem kell. Nem meggyőző, lehet, hogy át tudom verni, de ha közelebb megyek, elkezd izgatottá válni. Próbált ki a szellemvorda a hatásfokozására. Azt mondja, elégtelen, helyes összetevők lehet, hogy a szimbólumok. Jó. Why did he feel like he needed so much protection? More magic mockery. He wished to disguise his presence, or perhaps to distract from it. Ez mi? It's just a lift. Why is this mechanism so complex? That book again. The Agrippa. That's not good. Not good at all. What level of not good are we talking about exactly?
This book promises eternal life, but the promise is a trap. Let's hope it hasn't been used. The crank. Good. Ó, az mi? Szélmon forgattyú. Oké. Mint a mágdaráló, nem? Régi. The lift should work now. Működik a liftünk, fasza. És akkor innen le is tudok menni vele? Ah! Az meg úgy még jobb. Azt mondja, elkezdek naphamarosan. Miért jutalma lesz? Nagy ajándék, társaság összegyűjt. Nem érdekel, az örök élet hívogat az. All this is more serious than we thought. I'm apprehensive. Na nézzük, hova vezet ez, mert elvileg valami jó mély helyre. We don't know what Lammy was up to, and the signs are not encouraging. Ez hol van ez? You know, I could get to like it underground. The darkness, the gloom, the cool air. Really? No, not really. Hol vagyok? Not at all. This ivy is well rooted in the invisible. Right? And therefore impossible to comb out. Mi még mélyebbre lehet menni? Úgy néz ki, hogy igen. Hát ez nem néz ki túl jól az a rész. Nem túl biztató. Oké, menjünk le. Bánat. Hol? Mit kell csinálni? Várj, ezt nem értem. Jaj, de értem. Bazzeg, ez mi volt? Ó, hogy kikerült a lövést. Mocsok. Értem. Nyugi! Hát nem tudok oda menni. Úgy. Mi van itt?
join in too? Ó, megvan az utolsó, ez az. Basz. Vannak ám, basszus. Úgy. Oké, nyugi. Incoming. De ne hiteljetek már ki, légy szíves, bassz meg. Ready and waiting. That was the last of them. Köszi. Easy. When all this is over, I might retire. You'd miss it. You know you would. Ó, és aha. Look. Szóval itt van ilyen teleportálás, nem mondod? Dead animals, again. Different symbols and magic. Seems they were used as bait. Meghal a bánat, vidámság lesz. Lehet. Hát most is az van. I love doing that. Bánat utca. Azt mondja, hogy mik van. Ó, itt egy tekercs. Mi ez? Tenyésztési jogsértések. Hagyomány szerint csak a halottak léphetnek be az ürességbe, és senki sem menekülhet el onnan. Hát srácok, én ezt most kihagyom. Feltámadási szertartás. Sorry, no can do. Nem lehet. Mi az, hogy nem lehet? Varázslatos. Azt nem értem, hogyha a fal mellett van éve, akkor hogyan tud hátrafele siklani és még engem telibe verni. Fura, fura. Ez a játék, ez fura, még továbbra is, azt mondom, hogy... Vannak itt dolgok, na. Teleportálja, úgy jó. Na, ennyi. De most komolyan ezt fogod végigcsinálni? Nekem jó. Hogy csináljuk ezt? Hihetetlen amúgy.
Hihetetlen, amit csinálsz. Ez érdekes volt. Ez is érdekes volt. Standing by. Kis mocsok. It's not giving in. Várjál, hogy nem engednek be még mindig. Itt valami nem jó. Várjál, olvasni kell a küldit. Be kell írni valamit valahova. So, here we are. I suppose now we step into the void. Bemegyünk az ürességbe, oké. Suppose we do. Dark rituals, void breach, general weirdness. Lemmy can't be far. Wards. Think you can fend for yourself? Ó, léptünk szintet, az jó. Something has me. It's awfully calm. Why is it awfully calm? Demonologists really like pushing the limits of their knowledge without considering Volt our valami, life. vagy nem? That just makes them human. Take care. The place is warded. Megvan a ward. Úgy nem jó hangok jönnek. Spectres. They haven't noticed us. Stay low. Spectres. Hogy maradjak stay low-ba? Így maradok. Várjál? De haver, ott van valami loot. Az nekem kell. Hogy ez nem loot? Vesztek észre, hogyan? Something has me. Wards. No more wards. Thank you. Nem veszek észre. Careful now. An Ariadne's thread leading through the void. Very useful indeed. Very useful right until it falls apart. Then you're stuffed like force meat Oké, in a nincs turkey. loot, itt csak át kell lopakodni. És erre. Jó, passza. Hát itt megint lehet menni két irányba. Creepy hideout. The governor's spawn likes a bit of drama. This one's different. Looks like it died diseased. Tényleg érdekes, hogy valaki itt éljen, nem értem.
Ura. Egy kézzel rajzolt térkép Harosról. Valami igen. Ráló mester. Megtestesült közötti fátyja. Két területen különösen vékonynak tűnik betörés. Jó, keressünk még leírást. Azt mondja, a szellemjelenéseket számos ismert rituálival lehet irányítani, vagy legalábbis terelgetni. Ezeket nagy körültekintéssel kell végrehajtani, nehogy az ellenőrzés átadásra kerüljön, ami katasztrofális következményekkel járhat. Olvasatlan egyenlet, ha a hatalom szavainak intenzitása eltér a 0,1-től és a megfelelő védekezéseket nem használ gondosan, a szellem megjelenik, de nem hajlik meg a démonológus akarata előtt. Ezt el kell kerülni széleskörű halál vagy rosszabb veszélye miatt. Aha. This is some dark, sideways magic. It's forbidden. I've read it. Sometimes I worry about you. Ó, az elég sötét mágia itt, ja. What is this thing? Mi ez az izé? Banisher rule number 4. If it oozes, don't touch it. Another botched experiment? It may be native to the void. Itt a gyerek. So, you can see me. Aren't you full of surprises, young Master Haskell? You may talk. A Banisher ghost. Amazing. How on God's earth did you find me? Never mind that. Thank the Lord you did. Thought I was going to grow old in here. Rejtőzködés az ürességben. As hiding places go, the void is quite the choice. Yes, an amazing place. Or plane? World? The Araloo is not easily described, but it makes a fascinating study. Tell me, how did you get past the Guardian beneath the mill? Did you use a decoy? We fought it. Don't change the subject. You fought it? Of course you did. A good thing too. I was starting to think it was wise to meet Strix. Oh, but I have so many questions. This isn't a social call, kid. And we're the ones with the questions. Oh. Oh. Of course. Azt mondja, hogy ki vagy te valójában? You see ghosts. You stroll the void as if it were your garden. You possess and share forbidden rituals. Who are you really? I'm Lammy Haskell, and I am a man of many sciences. I am in fact a true pursuer. That raises more questions than it answers. What are the pillars of the universe? Which principles underpin existence? As occultists, do we change the world or scratch upon its surface? Each discipline I embrace peels back a new layer of reality. I'm yet at the beginning, and see where I already stand. Amazing, no? Azt mondja, hogy kitanított téged. You did not find the void breach beneath the mill by accident. You had help. Who taught you? I did my research. Utána néztem anyád. Suddenly, you're a man of few words. Persze. I'd rather not involve those not present. Discretion, you understand. Your father is convinced a witch poisoned his well. Caleb Watson was cursed by a ritual you gave him. I'd focus if I were you. We must counter the devil with knowledge of his tricks. That, my father always said, is the purest of God's work. Aye. You can imagine your father saying that. When I was 10, he gave me my initiation. Demonology, sir, as he would say. He saw me as his heir. Then, of a sudden, the books were forbidden. So I stole them. The very same books he'd forced upon me as a boy. I understand them where he does not. I did no wrong, apart from a little theft. From the looks of this place, you're knee-deep in research. What are you doing here exactly? Searching for the origin of the Harrow's plague, of course. And I have a theory on the subject. Of course you do. Go on then.
Now at first I believed the water poisoned, but my father sealed the well, and yet folk remained sick. They looked for witchcraft, a foolish, uneducated suspicion, yes, but with some truth concealed behind it. You see, the Araloo taints New Eden. Its influence leaches into the Harrows. The evidence is everywhere. Na, azt mondja, hogy tudod bizonyítani? Can you prove that? Where's your evidence? In New Eden, the threshold between our plane and this is thin. Even I, a novice, may reach the frontier and then go beyond. I also believe it happened before. Some years ago, New Eden was hit by another epidemic. Was it the same illness? I believe that first epidemic was caused by the porosity of the frontier between New Eden and the Araloo. Although, where theirs was an affliction of burning flesh, ours is a corruption of mind and spirit. And I believe I have found its source. There is a substance, a strange ooze. You may have noticed it. This, I believe, is the true source of the Harrow's poison. It carries a particular stink, on the scent of which I experience first confusion, then a loss of control over my limbs. Azt mondja, hogy beszéljünk a forrásról. What do you expect to find at the source of the ooze? To find a cure. The ooze seeps into our world, sickening us. I may be able to stop it. Unfortunately, I cannot reach the source. The Araloo is a formidable place. Tricky. A maze constantly evolving, changing, reshaping itself. The isthmus, for example. Harry Potter, mondtam én is, igen. I found an oozing crack in the ground. Teljesen hasonlít rá The amúgy. terrain then remade itself, and I can get to it no longer. Perhaps we might be able to find a way through and take a look at that source. Would you? That would be splendid. Would you mind taking notes? Caleb Watsonról. We must talk of Caleb Watson. Why in the hell would you give him a resurrection ritual? Ruth's death hit poor Caleb hard. He was alone, and so I would often stop by as he took a keen interest in my studies and was a good listener. When he learned that she could possibly return, he had one question. You saw his grief as an opportunity to test the effects of the lesser palingenesis. Oh, you know the ritual too? I've studied it. The actual ritual, not the mangled version you gave. Yes, and I'm sorry. I found it in a copy of Die Occulte Philosophia by Cornelius Agrippa von Nettersheim. A remarkable book. I've met my fair share of illustrious occultists, and none owned an authentic. Much is lost in translation or altered in the printing. I doubt your copy is an exception. Of course! The power is in the words, and mine were wrong, so the power went awry. How very fascinating! Azt mondja, hogy a tanulmányt veszélybe sodornak téged. Are you aware of what would happen if people learnt of your studies? Surely the acquisition of knowledge cannot... Do you remember Deborah? Miss Comenius. Your father tasked us with an investigation. One way or the other we must return with the mystery soul. Ah. I think I understand what you're saying. I might be in a tiny... Oké, azt mondja, démonológiai tanulmányaidról. You've studied demon. When my father forbade me to continue, I confess I disobeyed him in secret. Those big books were very boring until they were forbidden. Suddenly I could not get enough of their secret érdekes, knowledge. Funny, hogy addig unalmasak voltak a könyvek, még meg nem tiltották, utána meg már érdekelte. Scratching at the surface. Who was your... An itinerant Frenchman who often visited New Eden in recent years. He called himself a true pursuer. As a thinker, he was prolific and profound. My father, for him, knowledge is the ladder to greatness, and greatness is the prize. Oké, ennyi elég, mehetünk. Let's go take a closer look. And with that sorrow gone, I can live. Do be careful. My home is your home. If you need anything, help yourself.
The Aralu is not your home, Lamy. But thank you. Na, nem normális a gyerek, mindig is tudtam. Pardon my morbid enthusiasm, Mistress Duarte, but could I ask you a few questions? Oké, itt most megint több irányba is lehet menni. Sorry, it's just you're the first ghost I've met, in person, as it were. Ugye el tudunk menni erre. Not in the way you do. Meg I feel hunger. erre is volt még egy út. Not in the way you do. Nagyon sok fele lehet menni ebbe a játékba. Kicsit egyébként összezavar néha, megmondom őszintén. My senses are different. It's difficult to describe how. I can see, sometimes touch. I Jó, ez itt ennyi, oké, megyünk vissza. This is a blessing. No. I sense traces of their presence. To talk to them, I must still do the work. And yet here I am, talking to you. How marvelous. The dead are rarely as articulate, nor are they accommodating. Antea, we should get going. So, the pious governor's unassuming son is our evil Harrow's witch. Veszélyes, régen én komoly voltam. Veszélyes, mondjuk azt, hogy veszélyes. The more powerful the loose cannon, the more dangerous it is. Ez a baj, mellé ártatlan pofát vág, és úgy még veszélyesebb. I don't know that I buy Lammy's hair of the dog theory, but I feel strange, and I suspect. Ebben a ramagyba kell sétálni, az nem jó. Lelassulok benne. Remélem, hogy nem ebbe kell harcolni, mert akkor az nem lesz jó. Oké. Aha, itt megint van egy ilyen bálvány vagy mi. Valahol. Ott van lent. Much better. Oké. Oh, megvagy, megvagy. Na, így is lehet, ugye? This isn't over yet. Van a kedvenc részem. Mosolyogjál! Bazeg! Ó, megint betöltődik, már gyorsan betöltődik. És ez már csak jobb lehet. Na, öreg, állj meg! Jó. Csak már nem bír magával. Mit összeandalog, öcsém? Komolyan.
Na és merre tovább? Hadd nézzem. Ja, erre. Megvan, gyerünk. Oozes through the breach, suppurates like a festering wound. How delightful. Let's see what lies on the other side. Ja, mert hogy ennek van még egy oldala, oké. Ez valami boss fight lesz, lehet, nem? Na most hol vagyok? Underground, looks like. Wonderful. Ó, én szerintem sejtem. The ooze affects the incarnate too. Who goes there? Az ki? Is that a ghost? I don't know. Volt But I itt don't valaki. think we're alone. What might you be then? What was? Oh, shite. Did you just say shite? You? Ott van, ki az? Majd többen is vannak. It's bigger than I thought it'd be. Is that a house from the Harrows? We may be below the well. No wonder they all got sick. Elég faszán néz ki a hely. Ó, és itt lehet pihenni. Új gyűrű, nézzük mit kapunk. Kitartás harag, de miért? Agilitis cuccokat alig adnak. Sőt, nem hogy alig, abszolút nem adnak. I felt it too. De jó lenne. Picking up something spectral nearby. Na erünk, hogy állunk potionnál? Megvan minden, mehetünk. I feel something close. Ó, lehet robbantani. Ez most hova visz? Egy biztos, hogy lesz harc. Túl sok az ilyen halott lélek. Gondoltam. Ötösem lesz. It's about to shoot. Na. Bohóc. You're in its side straight. Jaj, az... Run, Red. Na, így is lehet. Get lost, won't you? Hoppá, ez mellé.
És így tudok a házhoz oda menni, világos. Ja, várjál, nem, itt ez nem volt jó ötlet, itt mi volt? Ezt nem értem. Azt mondja, és az azt mondja, hogy Vén ezen bevallotta, hogy ezek a dolgok igazak, és hogy ő és más személyek, akiket a természet feletti beszédben megneveztek, kapcsolatban álltak az ördöggel, mikor megkérdezték tőle, hogy kötötte vele kifejezetten szövetséget, azt választolt, hogy nem, csak azt, hogy megígérte, hogy vele megy, ha hívja, amit ennek megfelelően többször is megtett. Érdekes. Ott van fent egy láda. Pandor szelencéje. Ez ott micsoda? Something's here. Valami van itt. Van. Ez mi? Egy könyv. Azt mondja, hogy ez mi ez? Tizedés adók, sör. This house belonged to a certain Antipas and Clemency Gibbs. Their land was barren. Look up. The ooze, oozed through the very stone. Hoppá, Gibbs, köszönöm az üzenetet, Isten maga is tudja, hogy nehéz idők járnak. Az, hogy nem tudta teljesíteni az utolsó gabonarendelésünket, értető volt, mi is hasonló helyzetben vagyunk, és az utolsó marháink elhullása után le kell mondanunk következő rendelésünket, mellékeljük számlánk egyenlegét, amelyet lezártnak tekintünk, legalábbis addig, amíg ismét jobb idők jönnek. Isten óvjon meg mindannyiunkat ettől az átoktól. And of all of them, just this one house fell down. Maybe it was personal. Could this house have been targeted by the ooze? Obviously. Look around you. Mr. and Mrs. Gibbs, have you read my paper? I read it, aye. And then I washed my hands and prayed for grace. You claim to prove that there is no curse. Well... A witch would say that, wouldn't she? Wherever people gather to live, disease takes hold, and I believe... What are you doing? Your evil lies shall be destroyed. We know who you are, and you shall be judged. Witch! They were determined to... Entitás, na itt van valami. Akit Heska az 1988-as New Edeni járvány miatt kivégeztetett, ártatlan volt. Az fasza. Do for her. She built a case for her rationality, and they tore it apart. Jaj, nem már. Imádni való lesz ez így. What? El is basztam, jó volt. Ő immunis a fejlővésre, úgyhogy őt nem lőjük. Csak egy darabig. Amíg a mérő feltöltődik. Úgy. És itt van még fent egy láda is.
Oda hogyan lehet feljutni? Vajon? Előbb ezt úgyis itt hagytam. Ez az. Pedig itt már semmi nincs, akkor viszont go. Mindig azt írja, hogy vizsgáljuk meg a házat, de mi maradt itt ki? Valami nem... Ó, itt ez mi ez? Ja, várjunk csak. Ja, erre az előbb nem jöttem át, vagy igen? Ja, erre nem jöttem át. Oké, akkor erre kell jönni. Erre. Úgy. De itt ez akkor se oké, mert azért a ládájára nem tudom, hogy kell feljutni. Aha! Még van valami. Shortcut. Ah, shortcut. És nem lehet átmenni innen oda. Hát mindegy, le van szarva. Minden ládát amúgy se lehet felszedni. Ja de, innen. Ó. Megvan. Az a durva, hogy mindig van ilyen 8-szoros elágazás minden egyes úton. És találd ki, hogy merre menjél. Ezt, hogyha eltalál, akkor halok. Az a baj, hogy ez nem lesz így jó deal. Ez baj. Nem. Na, engedjél. Hogy úgy. This bike's not easily chewed. Rosszat targeteltél, haver. Visszam el. Na ez hol vezet? Oké, csak ez a két nő... erre kell jönni. Ott az ember. Másik árnyék. Red, something is keeping me from manifesting. Aha. Here? Shite. Valami kívül tartja. Missed me? Olyan messziről. Walls. Think you can fend for yourself? Várjál már, itt még mindig van war, de hol? Látom a másikat, haló.
Kell lenni még egy wardnak valahol. Beware. Wards. Ah, megvan. Better. You're welcome. Oké, szuper, mehetünk is. I know. Ez most shortcut? Vagy... az kutya szart. Ez ilyen mini boss akar lenni. Ez egyelőre egyre jobb. Na. Úgy kapja. Erünk, fejes. Mellé. Várjál, ez nem biztos, hogy annyira jó. Az anyádat, mekkorát ugrasz. Csalás. Back down there. Mi volt, haver? Mi volt ez a megfordulás már megint? Az irányítás... Nézzem, mit csinál az irányítás. Édes faszom. Itt persze, hogy meghalok. Megfordítja a kurzort. Nem már, ilyet ne csináljon, légy szíves. Na. Hát ez nem volt valami nagy találat, mindegy. Felhílelem magam. Minden egyes fejes, az egy heal. Úgy, gyere. Nagyon jó. Egyébként ez a heal a fejesre, ez jó mérő, mert akkor tudom, hogy fejbe lőttem. Hasznos. Szép volt. Abban egy animáció eltelik, szóval nem szabad rálőnöm csást közben, nem tudok kigurulni előle. El kell engednem. Nem baj, heal, jön a heal. Úgy. Nem tudom, hogy mi jobb, a lövés maxra töltve, vagy pedig a becsárgyolás. De ez talán ő ellen a lövés az elég fasz, várjunk, csak nézzél bele. 261, az jó. Gyere! Na, azt hittem meghal. Jó, őt kellett megölni, mert itt van nála egy... Ez mi ez? Tarisznya? Aha, itt van, nézzük. G.Skill és városi nyája itt van. Elmenekült otthonról, mindenkinek van helyünk a Heroesban. A bejárati ajtó melletti falon penész van, le fogom kaparni a penész, betegesen micsoda? Ja, bazeg.
Vetékes a feketére színeződött és szivárog a deszkák között. A termés, ha volt is, elmaradt. A kormányzó és a gyenge szívű lelkek bandája magával hozta az átkot. Az Úr szabadítson meg minket. A fekete anyag mindenütt ott van, az emberek rosszul vannak, nehezen kapnak levegőt és vérzik minden testnyílásból, amit csak megemlíthetsz, és néhányat nem. Az ördög köpköd és minket eláraszt. 7 évvel ezelőttre gondolok, amikor a pest is utoljára sújtott le. Imádkozom Istenhez, hogy adjon nekem Clemency Gibbsnek és hűséges és mérsékelt képességű férjemnek, Antipasznak bölcsességet, hogy ismét kiiktassuk a bosszorkányt. Isten nem fog segíteni nekünk, mert a kormányzó varázslatot használ, a fia, hogy is hívják, az idióta, egy pogány totemet állított a ház mellé. Letéptem, Antipasz ezt mondta, látta, hogy Haskell beledobott valamit a kútba, és akkor megremegett a föld, mire készülnek Haskellék. Clemency Gibbs blamed the epidemic on a witch. Come from New Eden Town with the Ó, azt ne governor. hagyjuk már ott. That's not what Deborah's research pointed at. Úgy. The Gibbs were not at home to rational explanations. Erőn csak itt még van valami, nem? Itt van egy teleport, vagy mi a szar ez? Hát látom, itt több is van, ja. Lehet menni arra is. A végén oda kell átjutni, akkor most erre megyünk. See anything? Either the water table is full of ooze, or there's another source. Let's search upstream. Na, őt elsőnek, őt. Úgy, fejes. Persze, bújjál a haverod mögé. Hülye gyáva. Pöcs. Csináljuk így ebből kapja. Így meg főleg. Jó, kész. Over there. Oda kell majd menjek, viszont itt még volt valami, ez mi? Aha, megvan. Nah, but you can't cook. Ide felmegyek, ezt megnézzük, mi van itt. Hát ez kiváló. It's not the sound of a corpse cocking its gun.